Miért szeretek bibliórára járni? Most csak 3 pont. Ige, testvérek, terápia. Ige. Hétről hétre ismerkedünk Ó- és újszövetségi történetekkel, személyekkel, név szerint és név nélkül. Testvérek. Hétről hétre ismerős arcok. Bátran, nyíltan beszéltünk napi gondjainkról, bajainkról, örömeinkről. Terápia. A hallott igék megnyugtatnak, bátorítanak, segítenek, hogy ne aggódjunk, ne keseregjünk. Értékes, mindannyian valami talentumot kaptunk. Isten gyermekei vagyunk. Gondolom, hogy hasonlóan vélekednek azok a testvérek is, akikkel együtt töltjük ezeket az áldott alkalmakat, és ők is el tudják mondani, hogy miért szeretnek.